való tény az, hogy egy szerelmű bánatom van, és beindultam. Ennyi. A feleségem hiányzik, utána mentem, nem így jött. Ennyi. Hát most mit mondjam? Hibáztam. Volt maga szerelmes? Igen. Én az vagyok. És elindultam egy nőútra. És egy kicsit elméláztam. Ennyi. És belerohantam egy buszba. És csak én vagyok hibás, senki más, ennyi. Senki nem hibázott, csak én. És nekem ez egy több millió forintos kár, hát ennyi. Most mit csináljak? Maga szerint. Új autó rá. Hát nagyon. 20 kilométer van benne. Összetörtem. Egy nőért tettem mindezt. Hallja? Hát még jó, hogy nem sérült meg se. Leszarom én a sérülést. Hát nem a magáért, a buszon. Ja, a buszon. A buszon hogyan sérültek volna meg, ugyan már? Elhagyott a feleségem egy másik férfi miatt, és most kaptam egy lehetőséget, hogy újra esetleg együtt. 22 év házasság után. Mégis nem a szeretőit választotta, hanem engem. És most akartam hozzá menni, és kicsit többet ittam a keletnél, ez az igazság. És annyira el voltam foglalva ezzel az egész dologgal, belerohantam a buszba, ennyi. Egy szerelmi romantikus, le van szarva 1 millió, kit érdekel? Maga szerint mennyivel ívott többet a kelleténél? Nem sokkal. Na, mégis. Hát nem sokkal. Nem. Ön szerint részeg? Nem. Nem? Mindenben részt veszek. Ez teljesen steril cső. Csövet be kellene kapni vannak. Uram, amit maga kívánhat, nincs. Hát amire ahol leszek, de nem tudok. Kapja be. Jó? Jó. Ez az. Elveheted? Vagy én fogom. Jó, fogom a készül. Fújja. Jó. Mit fogyasztott? Elindulás előtt? Kicsit bort. Ja. Mennyi? Hát 1 liter. Itt Szombathelyen? Hát így. 1,09. Jó, be kellene velünk jönni, egy hitelesített készüléket meg fog fújni a szombathelyi rendőrkapitások. Amennyire hajlandó, amennyiben nem, akkor vérvételre. Amit maga kívánok, azt csinálom, de... Tiszteletben tartom.